Ez egy térspecifikus performance volt, tulajdonképpen nem egy történettel vagy egy úgymond eleje-vége előadással készültünk, hanem inkább egy történéssel, amiben az emberek be tudnak kapcsolódni, aztán ott tudják hagyni, ahogy jól esik nekik. Igazából itt a belső ritmussal és a belső idővel játszunk. Tehát ugye ez a lényeg, hogy nagyon lassan történik az egész, és hát szerintem ez egy kifejezetten budapesti dolog. Tehát itt a rohanóvárosban, ahol mindenki úgy beesik, még hogy színházba járok is, beesnek egy esti rendezvényre, mindenki liheg, mindenhol zsizseg minden, és annyira jó az atmoszféra, hogy amikor elindul ez a lassú performance fehér ruhákkal, akkor egyszerűen csönd lesz. Beszélnek egy talján nyíregygyűsről, bizonyos Cornelli különben, akinek az volt a legfőbb időtöltése, hogy naponta felakasztatta magát egy Drury Lane-i örömlánnyal. Történt egyszer egy szép napon, hogy a lány kiszaladt egy pint ginért, és összetalálkozott a barátnéjával. És addig tereferélt vele, addig, hogy mire hazaért, Cornelli kinyúlva. Mi vagyunk a Hólyak Cirkusz Társulat, és a Merlinben van a székhelyünk, ott lehet megnézni. Mi egy színházi társulat vagyunk, és előadásaink vannak, de nagyon sokat építünk a zenére, és nagyon sok zenét használunk, és ezért úgy gondoltuk, hogy így az utcára ez a legjobb talán, hogy a zenékből hozunk, és persze megpróbálunk megmutatni valamit a mi világunkból. Nekem egy csomót a saját életemről mond, és akkor mondom, hogy van olyan bölcsesség, hiúság, hízelkedés, rossz gondolatok, és akkor a többit még nem fejtettem, nekem ő a vágyak. Öt fejtsük meg együtt. Nekem ő a hallgatás, szóval olyan párkapcsolat, hogy ő hallgat és ő beszél, és elég kritikus. Önnek mit mond?